Sziasztok, Kárász Benyáim vagyok, örülök neki, hogy megint küldtetek egy nagy csomó számot, én meg gyorsan válaszolok rá egy suli előtt, munka előtt, úgyhogy nézzük is akkor. 3-as, rohadt jó fej vagy, csípom a búrádat, örülök neki, hogy ilyen régóta barátom vagy, jóban rosszban mellettem vagy, és köszönöm a Jóistennek, hogy vagy te én nekem. 78-as, nem nagyon tudok mit mondani, egy kicsit csalódtam benned, de ez megszokott, a fényképedet megkeresem és elküldöm, megnyugtatlak, ha megtalálom. Amúgy egy kicsit merészebb legyél az életbe és semmi gond nem lesz. Tök jó fej vagy, meg csinos csaj még azért most is ezt halljuk, meg a mosolyod megvan. 8-26. Tök jó nő vagy, és örülök neki, hogy te is az exeim közé tartozol, én csak büszke lehetek magamra, és büszke vagyok te rád is, mert egy szakmánk lesz, meg jó nő is vagy. Na, amúgy tök jó tanácsokat tudsz nekem adni az életbe, és jó barátomnak tartalak. 7-es. Na már most nem kavarlak össze, a tortát azért próbáld már meg majd kisütni nekem, mert megkóstolnám, amúgy jó fej vagy, csípem a búrádat, és örülök neki, hogy megismertelek. 97-es, hát nem is tudok rád mit mondani, nagyon jó fej vagy, örülök neki, hogy megismertelek, és remélem, hogy továbbiakban is ilyen jó barátom leszel, és meg tudsz mindig nevettetni. Azt mondja, hogy 7. Bíró úr, a sárga lapot azt díjazni fogom, ne aggódjon, meg lesz a lap. Amúgy jó fej vagy, de szomolyan majd ezt a jó fejt még megtoljuk egyszer, és egy hatalmas bulit csapunk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Most próbálásra, hogy el tudok-e 20-ig számolni, hát látod, el tudok. Elemettelek már, úgyhogy ismét jó fej vagy, csípom a búrát. Ha tetszett a videóm, lájkolj a YouTube-on, Benjamin Kárász, hogy kövess a Facebookon, Bencsipen, legközelebbi videóm este 9-kor, dobj egy lájkot, köszönöm, hogy megnézted, puszi mindenkinek, sziasztok!